hogy akkor, amikor Eszti kijött a képzésre, akkor könnyek voltak a szemében. Ádám kidőlt az altaron, és készítettem róla egy olyan videót, amit azóta se vállal, hogy földbe esett a Facebookon. De most egyszer földeszem. Emlékszel rá? Nem hallod? Ti hallottad? Jó, nem baj, akkor bármit mondhatok róluk. Közelebb jövök. Átadnám a szót Eszternek, túl sokat nem szeretnék beszélni. Én örülök, hogy itt vagyok, és lehetek mindig. Ez egy különleges alkalom, de igyekszünk még különlegesebbé tenni, és hogy Eszter Ádám mivel teszi ezt különlegesebbé, azt most Eszter. Köszönjük Béla, óriási tapsot a mi Bélánknak. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek. Aki minket nem ismer, Horváth Ádám, Mezei Eszter. Ági Zumba Csember, én voltam, de akkor is itt vagyok veletek, mert ragaszkodok a Zumba családhoz. És nagyon készültünk a mai napra az egri Zumba oktatókat is bevontuk, mert megmondjuk az őszintét, emlékeztünk a fő mozdulatokra, de nem mindegyikre. Úgyhogy az egri oktatóknak is messziről innen óriási puszit küldünk. És ezt az órát csináljuk úgy végig, hogy Tomi is itt van velünk a színpadon. Aki meg, hát bízom benne egyébként, hogy sokan ismeritek, akik meg még nem látta őt, akkor egy kicsit így megkap belőle egy kisebb darabot. Úgyhogy csináljuk úgy, hogy Tomi is itt van velünk ma. Jó?